Magyarország vezető autóipari vállalata vagyunk. Az Audi és a Volkswagen konszern egyik meghatározó hajtóereje. Hagyományos és elektromos meghajtásaink, az Audi Q3 és a Cupra Terramar modellek világszerte vevők millióit üldözik le. Élen járunk a műszaki fejlesztés és a gyártás technológiák területén. Kompetenciaorientált szolgáltatásokat nyújtunk a Volkswagen konszern számára. Az Audi Hungaria közösségét több mint 11 000 munkatárs alkotja. Büszkén támogatjuk otthonunkat, Győrt és a régiót. Audi Hungaria.